Az autizmus okáról a kutatóknak egyelőre csak feltételezéseik vannak, de az biztos, hogy egy autista gyerek megváltoztatja a családja életét. Hazánkban nagyjából 60 ezer diagnosztizált autista él, az érintetteknek növekszik a számuk, de jelenleg nincs számukra intézményi rendszer az oktatásban és a felnőtt ellátásban sem. Ezért a családjuk segítségére szorulnak. Az autistáknál eltérés tapasztalható a kölcsönös kommunikációban, a társas viselkedésben, a gondolkodásban. Itthon az Eső ember című film révén vált közismerté a fogyatékosság és annak jellemzői. Fontos a közösség az életükben is, és a szülők keresik a kapcsolódási pontokat, a csoportokat. A stúdióban köszöntöm két vendégemet, Kertész Nikoletta Zitát és Farkas Árpádot, a Most élsz Egyesületnek az elnökét. Jó estét kívánok! Jó estét. Üdvözöllek titeket, ugye titeket már régóta ismerlek, ezért tegeződni fogunk, és az Egyesület munkáját is ismerik itt Szabolcs-Szatmár-Bereg megyében. A mai napon lesz egy érdekes előadás, egy anyuka szemével az autizmusról és az autizmus gyógyíthatóságáról, ugye ezt a szót idézőjelben is használom most, mert hogy akkor kezdjük az elején, és talán ott, hogy hogyan is változtatja meg egy autista gyerek a családja életét, Árpi. Hát mondhatom gyakorlott apukaként, hogy fenekestől felfordul ilyenkor az egész életünk, senki sem ennek az álmai, de továbbja egy sérült, egy betegnek, gyereknek az ellátása, felnevelése. Ilyenkor szaladunk fűhez, fához, a szokták mondani a vargához, és próbáljuk azokat a módszereket megtalálni, lehetőségeket, amivel javíthatunk a gyerekünk állapotán. Az elsődleges az, hogy a gyerek állapotán javítson a család, vagy az az elsődleges, hogy a család életében ne következzen be olyan változás, ami nehezíti a család életét, akár anyagilag, presztízsben, mindenben. Mindkettő rendkívül fontos, mert egyik a másiknak a vonzata. Gyakorlatilag ezekre a családokra, vagy a mi családunkra az jellemző, hogy mint egzisztenciálilag és mint társadalmilag beindul a családnak egy szélsőség, egy marginalizációja, tehát a kiszorulunk a perifériára, és ez szíhés terheket ró a családra. Az is nehéz, azt mondják a szülők, és azzal is nehéz megbirkózni, amikor legelőször tudatosul a családban, hogy egy ilyen gyermek született, hiszen nagyon sokáig nem is fedezhető fel az autizmus, mint betegség. Mik az első gondolatai a szülőnek, amikor diagnosztizálják, most ezt a szót használom ismételten a gyerekénél, hogy autista? Általában az anyukák úgy szoktak reagálni rá, hogy összedől a világ, olyankor elsötétül minden, és keresik azt, hogy hol rontottam el. Általában ez szokott lenni az első reakció. Aztán pár nap múlva felocsúdnak, hogy akkor mégis valamit tenni kéne, hogyan tovább, és megpróbálnak ezen az úton haladni, a családot meggyőzni arról, hogy tényleg tenni kell, és hát keresik a lehetőségeket, és próbálnak felállni és harcolni. Ugye, hogyha a szakirodalmat megnézi valaki, akkor azt látja, hogy ez a fogyatékosság, nagyon sok helyen ennek is nevezik, gyógyíthatatlan, vagy az állapotban nagyon nehezen hozható létre változás, változtatás. De a te előadásod egészen másról fog ma szólni. Igen, az én előadásom pont ennek az ellenkezőjéről fog szólni. Nevezetesen arról, hogy ebből az állapotból egy kellően komplex terápia rendszerrel, tehát terápiák összességével, és nagyon korai életkorban, tehát leginkább 3-4 éves kor előtt elkezdve, nagyon nagy sikerrátával lehet kijönni. Ez egyébként nem az én találmányom, és ebből a terápia rendszerből, vagy terápiáknak egyesével is a sokaságából én egyáltalán semmit nem találtam föl, mert ez már egy 20 éves tudomány, vagy egy know-how, egy módszer, rendszer külföldön, és hát itt Európában is nagyon sok konferencia szól erről, különösen Londonban, ahol minden évben kettő alkalommal rendezik meg az autizmus kezelése című konferenciát. És tulajdonképpen az én előadásom ennek a magyar, mondhatnám, a változata. Tehát akkor hogyan és miként lehet fordulni egy autista gyerek felé, hogyan fejleszthető, milyen terápiákhoz lehet hozzányúlni? Itt elsősorban az a lényeg, hogy okai vannak ennek az állapotnak, és az okokat minél korábbi életkorban feltárva tudunk sokkal hatékonyabban eredményt elérni, kései életkorban is,
érhetők el nagyon jelentős sikerek, hiszen nem mindegy, hogy mondjuk egy 8-10 éves gyerek veri a fejét a falba, és nem lehet vele közterületen tartózkodni, egy plázába, akár egy fagyit megenni télen, ahol sok ember van összezsúfolva. És ezeket az okokat feltárva, elsődlegesen ma az az álláspont, hogy az emésztőrendszerből fakadó gyulladás dönti be a teljes szervezetet, a hormonális rendszert bedönti az anyagcserét és az idegrendszert. És ezeket az okokat kell szépen lassan egymás mellé tenni, és étrenddel, laborkémiai vizsgálatokon alapuló biomedikális készítmények adásával lehet a fizikai állapotot minél jobb szintre hozni, és amikor egy jó szintre kerül a fizikai állapot, akkor lehet rámenni értelmi fejlesztéssel. Közben a nézők a képeken láthatják Árpád a te kislányodat. Néhány évvel ezelőtt készültek ezek a felvételek, akkor jártunk nálatok. Ti ezt a módszert kipróbáltátok, ha lehet ezt mondani. Mit vettetek észre, miben és hogyan változott a kislányotok, Laura? Gyakorlatilag mostanra sikerült elérni, hogy 11 éves korára 100%-osan szobatiszta lett a gyerek, most beindult a beszédfejlődése, és szeretném bátorítani a szülőket, hogy fogjanak bele ezekbe az eljárásokba, be a komplex szisztémába, amit a Niki is mond, és van egy rossz hírem is, hogy ez nem egyik napról a másikra, tehát itt hozzá vagyunk szokva ez az instant világhoz, hogy beveszem a gyógyszert, és másnapra megszűnik a probléma. Ez egy hosszantartó folyamat, de nem szabad csüggedni, nem szabad abba hagyni, és amit Niki is említett, hogy Nyugat-Európában, Amerikában ezek a protokollok már 20-25 éve ismertek. A kormányzatnak most a programjába tartozik a kisgyerekkori intervenció, úgyhogy amivel mi foglalkozunk ez a téma, ez komplexen beleilleszkedik ebbe a törekvésbe, hogy minél hamarabb a korai felismerés kell ahhoz, hogy egy korai fejlesztést el tudjunk indítani. Ezek a laboratóriumi diagnosztikai módszerekkel egyértelműen markánsan meg lehet határozni, hogy a gyermek szervezetében mik azok a működészavarok, amelyik az idegrendszerre ilyen hatással vannak, aminek az oka ez az autisztikus tünet együttes. Mit gondolsz, honnan, hová lehet eljutni, hogyha kitartóan természetesen végig visszük ezt a terápiát, vagy végig viszik a terápiát? Mivel Árpi az előbb is említette, hogy itt okok vannak, és ezeknek az okoknak a feltárásával lehet. Én azt gondolom, hogy 3-4 éves kor alatti kezdéssel egy olyan 7-8 éves korra nagyon nagy esély van arra, hogy a gyermek belesimuljon a szürkeségbe, tehát a neurotipikus gyerekek közé mehessen általános iskolába. Minél később kezdjük el a gyermeknél, annál kisebb az esély, hiszen ott már állandósultak az idegrendszeri struktúrák, tehát az okozat állandósult, vannak visszafordíthatatlan folyamatok, de van olyan sikertörténetünk is már Győrből, hogy egy 22 éves nagyfiúnál a győri első előadásom után csak a tejmentes, gluténmentes diétát bevezetve az édesanyja 2 hónap alatt megszüntette a dükitöréseket, a fejfalba verést, és ezt olyan fajta viselkedést, amivel nem lehetett vele egyszerűen együtt élni. Mindenkinek természetesen egyedi esetei, egyedi történetei vannak. Még egy nagyon fontos kérdés, hiszen itt Nyíregyháza és a Győr is összejöhet egy ilyen fontos ügy kapcsán. Egyébként ti szülők hogyan tartjátok a kapcsolatot? Közös egyesületek, hálózatok, csoportok működnek. Miben tudtok egymásnak segíteni? Gyakorlatilag a médiát használva, Facebook csoportokon keresztül tartjuk egymással a kapcsolatot. Próbáljuk lemásolni a külföldi, amerikai, Nyugat-Európában a szülőtársak módszerét, ahol is orvos-orvossal, szülő-szülőkkel egy komplex terápián, tapasztalatcseréken alapuló protokollokat végzünk, és nagyon nagy segítségünkre van. Itt ugyebár ismernek minket, az egyesületünket Szabolcs megyébe, mondhatom, hogy civil szervezetként országban egyedül
mi foglalkozunk ezzel a témával, és itt a keleti régióban mi kapjuk ennek a pofonjait a régi beidegződéssel kapcsolatosan. Niki meg ugye a nyugati téren tartja a frontot, és most azért is hívtam Nikit ide. Múlt évben, az előtti évben is orvosok, professzorok Amerikából, hazai kutatók végeztek, vagy tartottak nálam különböző konferenciákat, de most itt van egy élő húsvér, markáns, dinamikus, következetes anyuka, aki nagyon szédületes tempóval egy nagyon-nagyon komoly csoportot hozott létre Nyugat-Magyarországon. Ezt szeretném itt lemásolni, és úgymond egyesíteni az erőnket, tudásainkat, hogy még hatékonyabban fel tudjunk lépni a cél érdekében. Köszönjük szépen, hogy itt voltatok. Köszönjük szépen. Köszönjük szépen a lehetőséget.